Sziasztok, üdvözöllek benneteket! A mai videóban nagy feladatot állítottam magam elé, mert szeretném bemutatni nektek, hogy is készítek el egy Feng Shui elemzést. Ez a Feng Shui elemzés most több épületen keresztül fogom bemutatni, tehát nem egy konkrét épület. Én inkább úgy mondanám, hogy a sorrendet szeretném bemutatni, és itt kétfajta épület lesz. Egyik épület, amikor egy új építésű ház elhelyezésénél vagyunk már ott, vagyis hogy a tervezésnél már ott tudunk lenni. A második pedig mondjuk egy átépítésnél, egy lehetséges átépítésnél, hogy mi mindent tudunk figyelni, vagy mi mindent tudunk vizsgálni egy Feng Shui elemzés során. Nézzük az első képet. Legeslegelsőnek a legfontosabb, hogy megnézzük, kik az ottani lakók, vagy kik lesznek az ottani lakók, és kiértékeljük például a személyes irányaikat, amit mondjuk itt látunk, kisfiúknál itt, személyes irányok, ezek 45 fokos szögekben meg vannak adva az égtájak szerint, amikor is fontos dolgokat, például a bejárati ajtót is pozícionáljuk azt szerint, de ami köztudottabb inkább, hogy az ágyat, munkaasztalt, tehát a íróasztalt, hogyha több órát ott dolgozik valaki, és hasonló fontos dolgokat ez alapján állítunk be. Ezek mind-mind külön tulajdonságokkal rendelkező energiák, épp úgy, mint ahogy a nyugati New Age Feng Shui-ba használatosak a különböző életszektorok. Lényegében ezek nagyon hasonlatosak, pozitív-negatív tendenciákkal rendelkeznek. Ez, amit kicsibe látszódik, ez lényegében ugyanazok az energiák, csak szétbontva egy 24 irányos térképen, ami azt jelenti, hogy 15 fokonként változnak, amikor még pontosabban, vagy hát úgy mondhatnám finom hangolással tudunk beállítani bizonyos pozíciókat. Ehhez majd egy későbbi szlájdon elérkezünk, akkor fogjátok jobban látni, hogy mi is ez a kis térkép. A következő képen ez inkább csak megint informatív jellegű, amikor is itt a keresztben, itt helyezkedik el az építkezési terület a faluba, és ez pedig egy hegyvonulat, ami nagyon jelentős hatással bír erre az épületre. Ilyenkor mindig fontos megnézni, hogy melyik pozícióban, milyen fok alatt érkezik az épülethez, vagy milyen fokban van ez a hegyvonulat. Ez bizonyos tendenciákat indít, és annyit így nagy vonalakban elárulhatok, hogy ez a kültéri és főleg ez ilyen technikák még erősebbek, mint a beltéri technikák, ezért elsősorban ezt mindenképpen érdemes megvizsgálni, mert hogy lehet olyan eset is, hogy ha csak a beltéri technikákat figyelnénk, az én általam javasolt és emlegetett pacsájt, vagy pedig mondjuk a repülőcsillagokat megvizsgálnánk, és egy sikeres, szuper energetikai térképet fölállítanánk, és mégis az ott lakók ezt nem tapasztalnák az életükbe, akár még rossz tendenciák is felléphetnének az életükbe, és keresnénk, hogy miért figyelnénk a pacsáj energetikai térképet, figyelhetnénk a repülőcsillagokat is, mindenütt megfelelő, vagy pedig kedvező dolgok lennének, és még nem tudnánk, hogy mi a probléma. A kültérben kereshetnénk a dolgokat. A természeti formákkal milyen viszonylatban van maga a telek. Először, mint telek. Itt egy kicsit közelebbi képet kapunk. Építkezési terület itt található. A tervezett ház pedig itt van.
Itt most megnézzük, hogy a kültérben mi mindent tudunk találni, és amit előbb említettem, ez lényegében ugyanaz, csak kicsit közelebbi, ilyenkor már nem a természeti képződményeket, mint például a hegyeket, hanem a közelebbi dolgokat figyeljük, mint például itt van egy villanyoszlop, itt található egy templomtorony, ami látszódik a építkezési területről, tehát hatása bír majd a házra, az épületre, és ezeket megvizsgáljuk, hogy megint csak milyen kültéri szektorokba kerülnek ezek a segítő vagy ellenünk dolgozó tereptárgyak. Ilyenkor vizsgálhassuk mondjuk például egy szomszédház sarkát, szóval nézzük, hogy mind milyen szektorba kerül, és ez mind jelentős hatással bír. Kezdve az előbb említett 24 irányos térképpel, de vizsgálhassuk ezt a trigramok szempontjából is akár. És még mindig nem vagyunk bent az épületben, még igazából még csak kontúrokba helyezzük el az épületet az építkezési területen. Van egy terület, és azon már sematikusan el tudunk helyezni mondjuk egy épületet. Mint mondtam, ez a ház, akkor meg kell bizonyos dolgoknak valósulni. Itt, mint ez a ház hátulja, és ez a facing, az eleje, amerre néz a ház. Ezek a kültéri technikák az alapján aktiválódnak, hogy vannak bizonyos formulációk, hogy például hol kell legyen hegy. Vagy valós hegy, mint előbb, ahogy mutattam, ez nagyon fontos volt, hogy valós hegy volt ott. Ez Nyitra környéki ház volt, amit példának mutattam. Vagy pedig valamelyik technikáknál elégséges, ha már egy épület van ott, és ott az alapján szerepel, mint hegy. De ugyanúgy Siansing az pedig mind a bejárat. Ezek mind bizonyos pozíciókban vannak a házhoz képest, és ahhoz képest vannak bizonyos tereptárgyak, mint amiket itt például, vagy pedig ez egy utat jelképez, aminek is a sarka rámutat erre a szegletre, és ha ehhez a szeglethez ezt a szegletet negatívan aktiválja, amennyiben a hegy egy bizonyos szektorban van, és amennyiben az bejárat bizonyos szektorban van. És itt jön a jelentősége, amikor még nem csináltunk semmit se, csak van egy ilyen sematikus négyzetünk, és akkor elkezdünk gondolkodni, hogy mi mindent hova tegyünk. Akkor tudjuk, hogy ha itt lesz az ajtó, és itt, tehát ami adott, megvan az építkezési területünk, megvan a hegy, amivel nem tudunk mozdulni, megvan ez az út, ami negatív energiát, sácsit képez. És sematikusan kiszámoljuk, hogyha ebbe a pozícióba kerül a bejárati ajtónk, akkor elindul a 8 romboló út nevezetű negatív élettendencia, ami várhatóan nagyon rossz hatással lesz a pénzügyeinkre, az aktív életünkre, és már tudjuk, hogy ebbe a pozícióba nem ajánlatos bejárati ajtót tenni. Vagy pedig ez amikor kötött a ház elhelyezése. De természetesen ez történhet úgy is, hogy maga a házat elfordítsuk, és akkor már egy kicsikét más térképet kapunk. Tehát itt az elején ezek alapján kezdünk el gondolkodni, hogy eleve megszüntessük azokat a dolgokat. Vagy pedig a ház el van tolva, és ha megfigyelitek, ez ha eltolódna, akkor természetesen maga az a irány
ez mondjuk ezt a szektort aktiválná, pont a kettő között, és akkor nem is indulna ez a 8 romboló út. Tehát ez lenne, ezzel kezdjük mindig a Sanche technikával. Most nézzünk meg egy másik házat, és egy másik, megint csak kültéri technikát, amit Zhenshen, Lingshen, Jiushennek hívnak. Magyarul valahogy úgy tudnám lefordítani, hogy közvetlen szellem, közvetett szellem és mellékszellem. Ezek a 20 éves, itt már az idő is belekerül a képbe, és 20 évente, amit szoktam emlegetni a repülőcsillagokkal kapcsolatban, 20 évente változnak az energiák, és ezen a technikában az alapján mérjük fel, hogy hol található a kültérben a legtöbb yang energia és a legtöbb yin energia, és ahhoz próbálunk igazodni. Tehát ez is egy kültéri technika, amikor is a 3 pozícióba keressük a odaillő dolgokat. Itt azt lássuk, hogy délen szükséges lenne egy hegy. Itt egy ház van, ami ebben a technikában, főleg a közelségével megfelel a hegy elvnek. Itt hátul Lingshen pozíciójában, tehát közvetett szellem esetében itt nyílt alapból víznek kellene, hogy legyen, de más perspektívával, máshogy nézve a víz egy nyitott teret is jelenthet. Hát ez itt egy kicsit benőtt szomszédtelek, úgyhogy itt ebben az esetben ez nem annyira felel meg a dolognak. Persze itt egy medencével vagy valamivel lehet segíteni a dolgon, és itt mi akar ez lenni? Északon megint csak víznek kell lenni, itt egy szomszédház van, itt nem jut eszembe semmi okos dolog, hogy lehetne megoldani, ha csak a szomszédnak éppen van ott egy medencéje, az szerencsés leosztás lenne, de ezt vizsgáljuk. És mit is jelent ez? Itt megint csak attól függően, hogy melyik konkrét energiáról van szó, Zhenshen, Lingshen, Jiushen esetében a közvetlen bevételeket jelenti, vagy pedig a mellékbevételeket, és a Lingshen esetében pedig a kapcsolatokat, az egészséget jelenti. Tehát, hogyha ezek nem ülnek rendesen, akkor megint csak ezen a rétegen keresztül felléphetnek bizonyos tendenciák az emberek életében. Most elérkeztünk a trigramokhoz. A trigramokat, ez akarna lenni mondjuk az alaprajz. Kintről megnézzük a bizonyos szektorokat. Ezek a szektorok, ez lényegében a modern feng shui-ba a pákua, azt hiszem, hogy a pákuát a technikát szokták itt emlegetni, amikor kötötten megnézzük a égtájakat, és akkor ahhoz viszonyítunk, vagyis ahhoz rendelünk bizonyos tulajdonságokat, például az anya kettesen, akkor apa, és mondhatnám az összes többit. Ez azért is fontos, több rétegben vizsgáljuk ezeket a trigramokat, nem csak mint alaptulajdonságokat, hogy hírnév például a Li szektorban, a 9-es szektorban délen, és mindent a hírnéven keresztül látunk, hanem lássuk azt is, hogy mondjuk ez a középső lányhoz, vagy pedig hát nem is mondanám, hogy középkorú, de hát már érett fiatal asszonyokra is vonatkozik, továbbá a szívhez kötődik, az érrendszeri dolgokhoz. Tehát nagyon sok réteg van, amit meg kell vizsgálni a trigramok esetében, és például, hogyha ez a trigram a 9-es, a 9-es mondjuk szép, de mondjuk a 7-es trigram abszolút hiányzik a házból, akkor nem csak az ahhoz tartozó élettendenciák hiányoznak, tehát úgy, mint ahogy mondja a nyugati feng shui, hanem hiányozhat például maga a személy is. Vagy pedig, mint betegségeken keresztül
vagy testrészekkel keresztül azok a dolgok léphetnek, azok a testrészekkel vagy azokkal a szervekkel léphetnek fel problémák, vagy olyan jellegű problémák, amely trigram hiányzik, vagy itt a Kun az anya esetében látni, hogy hiányos is, vágott is, tehát várhatóan kihívás elé áll alapból a ott lévő legidősebb hölgytag a családban. Tehát ez az, amikor kintről megnézzük a trigramokat. Ugyanúgy bentről is figyelhessük, amikor ráhúzzuk ezeket a trigramokat magára az alaprajzra. Lényegében itt ugyanez van, előbb a kinti dolgokat, ott megnézzük például, hogy nagy távlatokban nézve akár, hogy hol van egy hegy, az pozitívan, vagy hol van egy házsarka, ezek amikor kintről nézzük, és itt bent például, hogy vannak a falak, azt hiszem, hogy a következő képen azt fogjuk látni, igen, hogy vannak a falak, milyen helység van az adott, vagy hol van a bejárati ajtó, melyik trigramon van, tehát valószínűleg ez ismert többetek számára. Ez az, amikor a trigramokat kielemezzük. Itt már van egy bizonyos koncepció a házról, vagy lehet egy bizonyos koncepció, egy elképzelés, hogy is szeretnék a házat. Mondjuk itt egy konkrét rajz van már, de ez akár lehetne tényleg csak egy olyan szinten, hogy itt kezdünk még csak tervezni, és azt mondjuk, hogy legyen a házunk mondjuk ilyen, és akkor már tudjuk, hogy mi hiányos, mi nem, és akkor gondolkozhatunk esetleg, hogy ha kintről van itt valami rossz, akkor ezt, ha módunkban áll, legalább bentről próbáljuk jó állapotban tartani azt a trigramot a belső elosztással. Itt pedig már elkészül az első beltéri technika, amikor a ház iránya alapján az energetikai térkép. Lényegében a trigramok tulajdonságai és a ház iránya, ahogy fordul, az egy sajátos energetikai térképet hoz létre, és itt is a Sheng-Chi, Tianli, Yanyan, Fuvei, stb., vagy pedig a pirosak, amik negatív tendenciákkal vannak, ezek megjelennek az élettérbe. Megint először sematikusan, akkor már lássuk, hogy mi hol van. Egyszer már megnéztük, hogy még a legelején, ha emlékeztek, hogy hova nem javasolt mondjuk bejárati ajtó, vagy hova nem javasolt igen, bejárati ajtó, vagy hogy legyen fordítva a ház. Itt ebben a sematikus rajzban elkezdhetünk gondolkodni, hogy például itt szeretnénk hálószobát, mert ez egy szép szektor, szeretnénk, hogyha mondjuk ez éppen nem jó a Fuveiba, mert ez passzív energia, de mondjuk úgy, hogy itt legyen mondjuk a bejárati ajtó, itt legyen a gyerekszoba, és mivel ezek negatív szektorok, akkor mondjuk ide tegyük a konyhát. Ennek megint megvan a jelentősége, hogy miért negatív szektorba, mert a tűz az égeti a negatív energiát, vagy égeti azt, ami ott van. Tehát ha jó szektorba kerül, akkor a jót égeti, hogyha rossz szektorba, akkor a rossz energiát, vagy a rossz tendenciájú energiát gyengíti. Ezért itt már sematikusan lerakhassuk, lehet egy elképzelésünk, hogy mit hova szeretnénk, ami a későbbiekben megint csak egy kiinduló pont lehet. Annak, hogy is lépünk tovább, hogy milyen házat, vagy hogy milyen elosztást szeretnénk. És itt látható, amikor már a házra kivetülnek a Pachai energiái, vagy palotái. Itt láthassuk, hogy a Sheng-Chi szektorban például, ami az aktív fának, tehát a yang fának felel meg, a 3-as csillagnak, hogyha valakik úgy ismerik. Van a bejárati ajtó, Fuveiba található mondjuk a hálószoba, meg az egyik gyerekszoba. Hát így sikerült, hogy ebbe a negatív szektorban van mondjuk a másik gyerekszoba, itt is egy szoba. Tehát itt már kapunk egy
alaprajzot, vagy hogy készíthetünk egy alaprajzot, vagy ebben az esetben ráhúzzuk egy meglévőre, és lássuk, hogy milyen energia hol van, és ez alapján kezdünk tovább gondolkodni. És most pedig elérkeztünk a repülő csillagokhoz. Itt, amint lássátok, szintén 9 részre osszuk fel az alaprajzot, megint ugyanez az alaprajz, és itt azt vizsgáljuk, hogy ez lényegében egy másik technika, hogy mely repülő csillagok vannak jelen, melyik szektorokban. A kettő beltéri technika között, a PACA és a repülő csillagok között talán úgy mondhatnám, hogy a legmarkánsabb különbség, hogy a PACA az ilyen 3-4 év és utána kezd jelenkezni, vagy akkorra már megtapasztalható, lehet mondani az összes csillagnak, mert ott is van egy bizonyos lüktetés ebben az energiában az alapján, hogy jelenkezik, de egy kicsikét hosszabb távon jelennek meg a tendenciák, viszont lehet, hogy markánsabban, vagy inkább úgy mondom, hogy stabilabban, miközben a repülő csillagok esetében akár már nagyon rövid idő alatt is, persze nem a éves csillagok, meg a 20 éves csillagokról beszélünk, de például, hogyha beesik egy havi csillag, és az egy olyan bizonyos pozícióban jelenik meg, a repülő csillagoknak a hatása sokkal gyorsabb, és viszont képlékenyebb. Az, hogy sokkal jobban kötődik az időhöz, ezért változékonyabb. De ugyanúgy nagyon erős hatással bír, bizonyos csillagok vagy csillagkombinációk kifejezetten nagyon erősek. Lehet mondani, hogy divináló, hogyha megfelelően olvassuk, akkor hogy megfelelően feltételezzük, akár egy szinten jóslás szinten is lehet látni bizonyos dolgokat, vagy eseményeket egy családban. Tehát nagyon érdekes. Lényeg, hogy szintén felosztódik, és itt is azt vizsgáljuk, hogy melyik szektorban milyen csillag van, és ez alapján próbálunk javaslatokat tenni. Későbbiekben lesznek itt javaslatok, úgyhogy nem szeretnék előrefutni. Igen, itt kiértékelem a repülő csillagokat, az alapján, hogy lépnek egymással kapcsolatba. Ez a nagy szám, ez a 20 éves periódusra vonatkozik, tehát a 20 éves, most a 9-es, ez majd egy épülőház jövőre, tehát a 9-es szektor a közepén, itt az oldalán, ez lényegében az energia tulajdonságai csillagra levetítve, de nem is energia, hanem a trigramot akartam mondani, tehát a trigramnak az alaptulajdonsága van itt írva. Ez pedig a hegycsillag, és ez pedig a vízcsillag. A hegycsillag képviseli a yint, a hegycsillag a yint, a vízcsillag pedig az aktív yangos energiát, vagy yangos csillag. És attól függően, hogy melyik aktív, az az energia fog inkább, vagy az a tendenciák fognak fellépni az életbe. Tehát attól függően, hogy láthatók, hogy mi mit támogat, vagy mit, ez pedig a 5 elem alapján, tehát mi milyen csillag, például ez a yin fém csillag a 7-es, akkor ahhoz hogy viszonyul mondjuk a alap égtáj, tehát a trigram energiája, a 8-as, például az, mint földcsillag támogassa. És ugyanúgy támogassa mondjuk a 2-es hegycsillag is, de viszont kimeríti a 3-as, vagy nem kimeríti, hanem a 7-es kontrollálja a 3-as, tehát nagy valószínűséggel itt dominálni fog a 7-es egyértelműen. Ehhez hozzászámolom azt, hogy ez egy nappali, ez is azt vetíti elő, hogy ez lesz az aktívabb, és ez alapján levonunk bizonyos következtetéseket és ajánlásokat. Itt például láthassuk, hogy a két 9-es csillag egymás mellett van, a hegycsillag és a vízcsillag. Itt ilyen esetben az aktiválódik, amelyik tulajdonságai közelebb vannak a helység felhasználásához.
Tehát hogyha tényleg egy hálószobába bekerül a 9-es, és tényleg csak pihenésre van használva az a szoba, vagy hát jobbára pihenésre, akkor nagy valószínűség, és mondjuk a bejárati ajtó sem túl erős, stb. Akkor valószínűleg a passzív, a hegycsillag fog aktiválódni. Amennyiben a 9-es vagy egy dolgozószobáról van szó, vagy egy gyerekszobáról, akkor várhatóan az aktív 9-es, tehát a vízcsillag fog aktiválódni. És megint ez alapján tudunk levonni következtetéseket, és mint lássátok, itt az összes többi csillag is, vagy a repülő csillag vizsgálva van. Például, hogy a bejárati ajtósnál megint milyen szektorban milyen csillagok vannak, és ez alapján történnek bizonyos javaslatok, például, hogy itt a 4-est támogassuk, mivel fáról van szó, és fontos, főleg láttuk előbb a Pacsajon keresztül, hogy talán Liusá negatív tendenciákkal bíró palota volt ott, akkor megpróbáljuk legalább ezen behúzni ezt a technikát, a repülő csillagokon keresztül bevonni a pozitív dolgokat, tehát koncentrálunk a 4-esre, főleg így, hogy az 5-ös van ott a lehető legrosszabb csillag. Ha ez aktiválódik, akkor inkább negatívan aktiválódik. Ez a császár, ez a legerősebb energia, ami nagyon szuper a saját időszakában, mint mondtam, ez számunkra nem elérhető, vagy csak nem élünk még plusz 120 évet. Úgyhogy ha aktiválódik, legtöbb esetben nagyon erős és hirtelen energiát visz abba, ami ott van, és legrosszabb akkor, hogyha egy másik negatív tulajdonságokkal bíró csillaggal párosul, például mondjuk a 2-essel, ami mondjuk ilyen esetben előfordulhat, hogy a nők esetében, mert ez 2-es az női csillag, a nők esetében könnyebben felléphet gyomorral kapcsolatos probléma. És most itt vagyunk a trigramoknál, hogy a 2-es az a gyomorhoz, vagyis a kun trigrama a gyomorhoz kötődik. Most ehhez hozzájut mondjuk egy energia, 5-ös csillag energiája, ami nagyon erős, nagyon dinamikus és hirtelen, a császár csillaga. Ez tipikus pozíciók, amikor az embernek kiúrik csúnyán, vagy hát mondom úgy, ahogy van, mondjuk egy gyomorrák. Vagy pedig egy 3-as csillaggal, egy 3-as facsillaggal, ami mondjuk ebben az esetben akár egy kontrollálatlanul kiugró férfi energia, ami megint előfordulhat. Hát tegyünk hozzá sok mindent, gondoljuk el, hogy mondjuk egy kontrollálatlan férfi energia meglőve egyik legnagyobb energiával, nem a legjobb felállás. Tehát, amint figyelj, hogy alapból berajzoltam a kültérben lévő hegynek számító kültéri objektumokat, tehát házakat vagy valós hegyeket, és ahhoz képest ez is mutassa, hogy ja igen, az előbb, amit mondtam, mi aktiválódik. Tehát a kültérből elsődlegesen a repülőcsillagok legerősebben a kültérből aktiválódik. Tehát mondjuk úgy, amit előbb mondtam, hogy ha itt egy gyerekszoba van, akkor azt mondtam, hogy a 9-es csillag várhatóan aktiválódik. Na már most, hogyha itt egy domináns hegy, tényleg egy domináns hegy, vagy egy nagyon markáns épület van, tényleg nem csak egy kis vityilló, ami már lehet számolni hegynek, egy passzív yin energiának, akkor nagyon erősen befolyásolja a hegycsillagot, és akár még ez maga is startolhassa, aktiválhassa. Tehát nagyon fontos, hogy mi van kint, vagy pedig víz, folyó van ott, út van ott, tó van ott, tehát ez mind a kültéri dolgok. Ezért nagyon fontos, elengedhetetlen, hogy ismerjük a külteret, alaposan ismerjük, mert ha nem ismerjük, csak a belteret nézzük, az alaprajzot, akkor nagyon-nagyon félre lehet nyúlni. Tehát itten például a 9-es tűzcsillag, a Lie déli csillag esetében javasoltam egy yin fát. Tehát, mint lássátok, fokozatosan megyünk a nagytól a kicsi felé, vagy a kisebb felé. Itt már a házat elemezzük, vagy hát a ház bizonyos
helységeit, hogy hova rakhassuk el. Ezt most nézhessük úgy, hogy tényleg mint sematikusan, hogy most szeretnénk itt a nappalit, vagy nem szeretnénk, vagy pedig megváltoztassuk, hogy melyik hálószobát szeretnénk ide. És utána mehetünk még kisebbre. Mikor már megvizsgálunk egy konkrét szobát, mondjuk ezt a hálószobát, itt megint csak az energetikai szegleteket, vagy hát az energetikai térképet létrehozzuk, és megnézzük a mikroszektorokat, hogy melyik mikroszektorban mit találunk. Lássátok, itt a QMing mikraszektorában van épp a bejárati ajtó, ami nem túl szerencsés, mert a bejárati ajtó, mint valamilyen, hogy is mondjam, egy filter, amin átmegy az energia, és azon keresztül lép be a szobába. És hogyha ezen az ajtón, tehát ezen a filteren, ha áthalad, akkor a tulajdonságait jó részben magára veszi. Tehát egy helység energiái keverednek, van maga a helység az alapján, hogy hol helyezkedik el, hol van a pozíciója, és ez is egy bizonyos energiát, vagy bizonyos tendenciákat magával visz azzal, hogy melyik mikroszektoron keresztül halad be, tehát hol van az ajtó. Mondjuk itt nincs más lehetőségünk, ha megnézzük a falazatot, hogy van a falazat, de ez az a rész, amikor például, ha módunkban állna, egy másik mikroszektorba áthelyezni. Ugyanúgy, hol van az ágy. Itt lehet látni, hogy ilyen szektorában van mondjuk a fej, hogy ez az ágy, de ez a másik fele, vagy a másik fele az ágynak bizonyos része, kétharmada, ezen a két szektoron nyúlik el, és itt már bizony belelóg ebbe a negatív tendenciájú szektorba. És itt megint csak az, hogy permanens módon itt alszik az illető, akkor lényegében minden ruhát magára veszi. Van egy régi, egy feng shui mondás, hogy nézd meg az embert, hogy hol alszik, és megmondom, hogy kicsoda. Tehát az energiák az embert formálják, meg az életét. Ugyanezt a hálószobát megvizsgálhassuk mostan a repülő csillagok technikán keresztül. Itt megint csak nézzük, hogy melyik csillagok, vagy hogy melyik csillagok vannak pont a bejárati ajtón, hol van a sarok, megint csak hol van az ágy, és az előbb emlegetett 2-es, 5-ös negatív kombináció. Az előző képeken láthattátok, hogy elég bonyolult erre a házra ráhúzni az energetikai térképeket. Ilyenkor sokszor segítségünkre lehet ez a 24 irányos térkép, és ez alapján próbálunk rávilágítani bizonyos pozíciókra, ezen keresztül, mindegy rétegen, ezen keresztül figyeljük, hogy melyik helység hova kerül. Ez pedig a 12 földi ág és a 10 égi törzs elhelyezkedése. Ennek akkor van jelentősége, mint amit a legelején mondtam, a Sanke technikákat, tehát itt, amikor a épület súlypontjára ráhelyezzük ezt a energetikai iránytűt, és ezek azok a szektorok, ha megnézzük, például sárkány, vagy a trigramok, szun, kígyó, bing, ló, ding, kecske, stb. És ezek azok a pozíciók, amikor nézzük, hogy egyik szempontból, hogy a háznak, hogyha vizsgáljuk ezt a térképét, ahhoz képest hol vannak bizonyos kinti tárgyak, például itt van egy villanyoszlop, ez mit is jelent a ház számára, hogy vajon ez a szín szektor, hogyha aktiválva van, ez aktivál bizonyos Sanke technikákat, vagy nem. Vagy pedig egy házsarka, például ebbe a sarokba sorolhatnám, vagy egy hegy, ha innen jön a hegy mondjuk. És amennyiben itt, amit említettem az elején, hogy teljesülni kell bizonyos dolgoknak, hogy a ház iránya, bejárati ajtó például hol van,
tehát hol az eleje, hátulja, energetikai eleje, energetikai hátulja, és az alapján vannak bizonyos formukák, amik vagy aktiválódnak, vagy nem. Nagyon erős hatással bírnak, lehet mondani, hogy erősebb hatással bírnak, mind a beltéri technikák, és ez az a energetikai térkép, vagy energetikai iránytű, ami alapján felállítjuk. Egyszer állíthatunk egy ilyet, vagyis hogy vizsgálhatunk ilyet, és például a cseresznyevirág esetében, hogy a cseresznyevirágot hogy említsem, tehát vannak bizonyos dolgok, aminek teljesülnie kell. Például, hogy ez a ház hátulja, ez konkrétan északi irányba néz. Akkor természetesen alapból délre néz a ház eleje, és az ajtó bizonyos szektorba kell, hogy legyen, és akkor aktiválódik a cseresznyevirág. Természetesen ehhez sok mindennek teljesülnie kell egy 15 fokos szögbe, hogy ezt pont belőjük. Tehát nem lehet mondani, hogy kevés esetben, vagy hát nem annyira kevés, de azért ha a házat ha mink tudjuk beállítani, akkor van lehetőségünk ezzel játszani. Tehát el tudjuk érni könnyebben, de egy meglévő ház esetében már természetesen nagyobb a kihívások, mert az átépítés követel. Tehát ez lenne a ház. De minden egyes ember számára is az saját energetikai, vagy 4 pilléres sorszeremzésnek nevezzük, bazi, az alapján meg tudjuk állapítani a személyes cseresznyevirág pozícióját, ami mondjuk lehet itt, mondjuk pont itt mondjuk nevezzük, és a háznak mondjuk a ház energetikai térképével itt lenne a cseresznyevirág, tehát itt kéne lenni a bejárati ajtónak ebbe a szektorba. Amint lássuk, ez nem valósul meg, tehát ezen keresztül nem lép fel az ott lakók számára ez a tulajdonsága, vagy ez a tendencia. De amint ott lakik valaki, akinek a személyes, a leges-legelső fólia volt, ha emlékeztek még, ott voltak ezek az irányok is fölmutatva. Konkrétan mind a 3 patkány volt. Hol is van a patkány, most hirtelen nem látom, itt van fönt. Tehát itt ő esetükben sem aktiválódik, de például igen, hogyha itt lenne a bejárati ajtó, akkor mind a 3 esetében, vagy akinek a születése alapján ebben a észak 2-es szektorba kerül a cseresznyevirág, automatikusan aktiválódnak. Tehát itt is láthassátok, hogy vannak lehetőségeink, nyitunk egy ajtót, bár itt semmi értelme nincs a hátrafelé, de ezek azok a dolgok, nüanszok, amivel lehet játszani. Tehát itt megnézhessük, összevethessük a két technikát, például, hogy a repülő csillagokon keresztül milyen elemmel szeretnénk támogatni bizonyos szegletet, vagy bizonyos helységet, és ehhez képest milyennel szeretnénk támogatni mondjuk a pacsajon keresztül, és próbáljunk egy közös nevezőt találni, hogy a lehető legjobb kombinatorikával kihozzunk valami okos megoldást az egészből. Egy olyan megoldást, ami mind a két technika esetében jól működhet. Ha tervezésnél már ott vagyunk, akkor próbáljuk az ajtókkal játszani. Valamikor tényleg elég, mondjuk, ha ilyen határesetben vannak, hogyha egy 20-30 centit arrébb van tolva, és egy másik ajtó, vagy egy másik szektorba kerül. Például ennél az alaprajznál pont ezek voltak a legnagyobb változtatások, hogy ezek az ajtók átkerültek ezekbe a pozíciókba. A szoba elrendezése is egy kicsit jobb lett, mert nem az ágyon keresztül volt az áramlás, hanem az ágy végénél, tehát nem volt annyira irányítatlan az energia, a áthaladó energia. Ebből a szempontból a forma szerint is jó választás volt arrébb rakni az ajtót, és maga a szektor is mind a kettő technika alapján nagyon jó szektorba kerültek. Ez volt az utolsó fólia, utolsó slide, ezzel be is fejezem az előadást.
nagy feladatot vettem magamra, mind ahogy elején említettem is, tényleg bemutatni egy komplett elemzést, és egy csomó minden még most eszembe jut, amikről nem is beszéltem. Nem volt a célom az, hogy most ezzel a videóval most valakit meg tudnák tanítani feng shuizni. Ahhoz nagyon sokkal több videó, sokkal több órára lenne szükség, amit bízok benne, hogy előbb-utóbb össze fog állni. Ezzel a videóval inkább csak azt szerettem volna megmutatni, hogy mennyi mindenen tudunk változtatni, mennyi lehetőségünk van, ha tényleg, főleg az elején ott tudunk lenni egy tervezés során. Persze vannak lehetőségek a későbbiekben is, de amint láttátok, amikor ott tudunk lenni egy ház orientációjának beállításánál, és amikor valamikor néhány fokról van szó csak, vagy akár a bejárati ajtó javaslatánál, hogy hova kerüljön, ekkor tudunk a legnagyobb dolgokat megvalósítani, vagy hát a legnagyobb változtatásokat elérni. Már több mint 50 perce beszélek, úgyhogy gondolom jó sokan menet közben leléptek. Akik itt vagytok, nektek nagyon szépen köszönöm, hogy végignézitétek, és nekem egy ilyen visszaigazolást, vagy inkább kíváncsi vagyok, ha hányan is nézik végig ezt a videót. Megkérnélek benneteket, hogy kommentben írjátok be, hogy bagoly. Kíváncsi vagyok, mennyi bagoly lesz a videó alatt. Örülök, hogy végignéztétek, köszönöm szépen, és kívánok nektek szép napot, sziasztok!